Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Fennállva magasztaljuk a mi Istenünket, énekeljük 30. Zsoltárnak az első versét, 30. Zsoltár első versét fogjuk énekelni. Dicsérlek, Uram, tégedet. Helyünket elfoglalva dicsérjük tovább a mi Istenünket, énekszóval énekelve a 312. dicséretet. A 312. dicséretnek mind a 4 versét fogjuk énekelni. Uram, a Te ígéd nekem, a sötétben szövét.
mi segítségünk az Úr nevében van, aki teremtette az eget és a földet. Amen. Igyeljünk Isten igéje, amint szól hozzánk a János írása szerint való Szent Evangéliumból, a 20. fejezetből, annak is a 24. versétől a fejezet végéig a 31. versig terjedő ige szakaszában. Amíg az ige szól, a gyülekezet foglalja el helyét. János evangéliumából a 20. fejezetből, 24. és következő versekből így szól hozzánk Istenünk igéje. Tamás pedig, egy a 12 közül, akit Ikernek hívtak, nem volt velük, amikor megjelent Jézus. Többi tanítvány így szólt hozzá: láttuk az Urat. Ő azonban ezt mondta nekik: ha nem látom a kezén a szegek helyét, és nem érintem meg ujjaimmal a szegek helyét, és nem teszem a kezemet az oldalára, nem hiszem. 8 nap múlva ismét benn voltak a tanítványai, és Tamás is velük. Bár az ajtók zárva voltak, bement Jézus, megállt középen, és ezt mondta: békesség nektek! Azután így szólt Tamáshoz: nyújtsd ide az ujjadat, és nézd meg a kezeimet. Nyújtsd ide a kezedet, és tedd az oldalamra. És ne légy hitetlen, hanem hívő. Tamás pedig így felelt: én Uram, és én Istenem. Jézus így szólt hozzá: mivel látsz engem, hiszel. Boldogok, akik nem látnak, és hisznek. Sok más jelt is tett Jézus a tanítványai szeme láttára, amelyek nincsenek megírva ebben a könyvben. Ezek pedig azért irattak meg, hogy higgyétek, Jézus a Krisztus, az Isten fia, és a hitben életetek legyen az ő nevében. Isten áldása legyen szent igének hallgatóim, befogadóim és megtartóim. Most jeltek feleljünk Urunk szavára. Imádkozzunk. Mennyei Atyánk, előtte tárjuk ki a mi szívünket, mert Te szóltál hozzánk, mert Te hívtál bennünket, és íme itt vagyunk. Itt vagyunk a gyülekezet közösségében, hogy halljuk a Te szavad. Itt vagyunk, hogy útmutatást nyerjünk, hogy a mi életünk ne csak bolyongás legyen, hanem céltudatos haladás a Te országod felé. Kérünk, könyörgünk, vezess bennünket tovább. Szent lelkeddel erősíts, biztos, és add, hogy a Te igéd világosságul szolgáljon nekünk napról napra, lépésről lépésre, hogy így tudjunk minden nappal másokat is hozzád közelebb vezetni. Kérünk, Urunk, légy irgalmas, légy itt velünk, és áldjunk bennünket. Amen. Igehirdetése készülve énekeljük 266. dicséretünket. 266. dicséretünket fogjuk énekelni, szűkölködünk nagy mértékben, segedelem nélkül. Szűkölködünk
figyeljünk Isten igéjére, ahogy szól hozzánk a már felolvasott ige szakaszból, a János evangéliumából, 20. fejezetnek 30. és 31. verseit olvasom újra. Sok más jelt is tett Jézus a tanítványai szeme láttára, amelyek nincsenek megírva ebben a könyvben. Ezek pedig azért irattak meg, hogy higgyétek, Jézus a Krisztus, az Isten fia, és e hitben életetek legyen az ő nevében. Gyülekezet, foglaljon! Szeretett testvéreim az Úrban! Bizonyára volt már a te életedben is olyan helyzet, amikor lemaradtál valamiről. Szerettél volna ott lenni, de nem tudtál. És amikor megérkeztél, azzal fogadnak a többiek, nagyon fontos dologról maradtál le. Azt mondják a tanítvány társai Tamásnak, láttuk az Urat. Itt volt Jézus. A keresztre feszítés után megdöbbentő módon azt mondják a tanítványok, hogy ők találkoztak Jézussal. És Tamás lemaradt erről. És nem csak, hogy lemaradt erről, hanem hitben sincs ott, hogy ezt el tudja fogadni, hogy örülni tudjon neki. De jó, akkor él Jézus, akkor én is találkozhatok vele. Hanem éppen ellenkezőleg. Azt mondja, nem hiszem. Semmiképpen nem tudom elhinni. Nem tudom elfogadni ezt. Mi az, hogy láttátok az Urat? Hiszen meghalt. Eltemet. Csak akkor, ha érinthetem őt. A sebeire teszem a kezem. Ha meggyőződöm arról kézzelfogható módon, hogy ő él, csak akkor fogom elfogadni. A kételkedés nem csak 2000 évvel ezelőtt volt a sajátja, és nem csak Tamásnak adatott meg, hanem sok ember életében újra és újra visszatér. Nem tud hittel közelíteni olyan dolgokhoz, amit nem látott, amit nem élt át, amit nem tapasztalt meg. És nem tud úgy neki indulni dolgoknak, hogy elfogadja, az Isten az ő részét hozzá fogja tenni. Az Isten meg fogja segíteni őt ebben. És már várja, hogy hitben járjon, és ne látásban. Hányszor találkozunk ezzel. Hiába biztatunk valakit, hogy ne félj, csak higgy. Hiába mondjuk neki, hidd el, jobb lesz. Hidd el, hogy az Isten szeret téged. Hidd el, hogy Isten segít neked. És olyan kételkedő, olyan nehezen, olyan vonakodva akarja elfogadni. Pedig ebből élünk. Keresztény embereknek ebből van az élet. Minden, ami velünk történik, az hitben történik. Az, ami hitünket kell, hogy építse. Mert ami nem hitből van, az bűn. És nem akarunk olyan életet élni, amely eltávolít minket az élő Istentől, és nem közelebb visz hozzá. Pedig éppenséggel ez a világ mindent megtesz azért, hogy teleszórja az ember életét kételkedéssel. Elbizonytalanítsa a hívőket. És csak azt tudja beleplántálni az emberek életébe, amit látnak, amit kézzel fognak. A materializmus meghozta a maga gyümölcsét, itt van, és ebben a világban is jelen van. Akkor is, ha egy olyan világ nyílik most meg előttünk, amiben többségében, akik itt vagyunk, egy kicsit idegenek vagyunk, bevándorlók vagyunk, egy virtuális világ, amiben a fiatalok otthon vannak, és mégis valóságként kezelik mindazt,
amit a média eléjük tár. De mi már csak ebben nőttünk fel. Mi valahogy a kézzel foghatóakhoz ragaszkodunk. És sokszor ez rányomja a bélyegét a hitünkre is. Tamáson Jézus segít. Megjelenik újra. És előhívja. Gyere ide! Itt vagyok. Mi kell neked ahhoz, hogy hinni tudj? Ha kell, fogd meg a kezem. Ha kell, tedd az ujjadat a sebekre. Ha kell, tedd rá az oldalamra, ahol a láncsa meglöfött a kezedet, és tapintsd meg. Győződj meg róla, hogy én vagyok. Én haltam meg a kereszten, de íme itt vagyok, mert feltámadtam. Gyere, ne légy hitetlen, hanem hívő. És ez biztatásul ott hangzik mindannyiunknak. Isten szeret bennünket annyira, hogy a mi segítségünkre sír. Hogy minket is kisegít. És elküldi az ő szent lelkét, hogy bizonyságot tegyen nekünk. Hogy átsegítsen a nehéz időkön. Hogy meg tudjunk kapaszkodni az Isten ígéreteiben. Hogy értsük, lássuk, meggyőződjünk arról, ha még kell valami ahhoz, hogy hinni tudj. Itt vagyok, kérd, megadom neked. És az Isten megsegít bennünket, hogy újra hívők legyünk, ne hitetlen. Hogy újra bízni tudjunk Istenben, rá tudjunk hagyatkozni. Hogy ne harasson diadalt a gonosz rajta. Hiszen van ilyen ígéretünk is. Az egyházon a pokol kapui sem fognak diadalt venni. És ha mi a Krisztus egyházához tartozunk, ránk is érvényes. A pokolnak minden ereje és minden hatalmassága kívül marad, és nem vehet erőt rajtunk. Mert nagyobb az, aki bennünk van, mint aki a világban van, ahogy János írja. És nekünk ezzel kell jelen lenni a világban, képviselve a világ teremtőjét, megváltóját. A világ urát, aki meg fogja ítélni az egész mindenséget. És mi így léphetünk ebben a világban fel az Isten ügye mellett. És Tamást erre hívja Jézus. Hát neked még küldetésed van. És olyan könnyen le hitetlen Tamáshoz. Néha még egymást is. Hát még a bibliai tanítványt Tamás. Csak ne felejtsük el, tanítványok közül ő jutott a legmesszebb. Ő Indiáig vitte az örömet. Tamás keresztények ma is élnek Indiában. Akik vissza tudják vezetni, hogy nekik Tamás hirdette az ő őseiknek az evangéliumot. Jézusnak fontos volt Tamás, mert küldetés. Mi is ugyanilyen fontosak vagyunk. Nekünk is küldetésünk van. Lehet, hogy nem kell Indiáig menni, de feladatunk. Az örömhírt kell képviselni ott, ahol vagyunk. Ami otthonunk van. Azon a helyen, amelyen járunk. Hogy mindenki úgy ismerjen bennünket, mint Krisztus mai tanítványai. Akik őt követik. Akik benne bíznak és vele mennek ebbe a világba. És János leírja, mi a célja az evangélium? Miért kellett megírni mindazt, amiről ő már tudott, hogy a többiek is írtak evangéliumot. És elmondja, miattatok, akik olvassák, hogy nektek hitetek legyen, hogy elhiggyétek végre, hogy Jézus a Krisztus, hogy ő Isten fia. Az evangélium ezért iratott meg. Ezért kell olvasnunk, hogy ezt soha el ne felejtsük, hanem ez elevenen éljen bennünk. Biblia vasárnap van, március első vasárnap.
Miért fontos a Bibliát még mindig kiadni és kézbe adni? 2000 év alatt nem adtak ki elég Bibliát. Mert mindaz, ami benne van, az életet jelenti. Nem lehet elég Bibliát kiadni. Még többet kellene. És még több emberhez kellene eljuttatni. És még inkább változatos módon, hogy olvassák, hogy értsék, hogy hinni tudják, hogy Jézus a Krisztus, az Isten fia. Hogy ő is, aki olvassa, eljusson oda, hogy Jézus az ő személyes megváltó. És nekünk ebben óriási szerepünk. Mert nem csak beszélhetünk róla, hanem adhatunk egy Bibliát. Vagy elmehetünk valakihez, és levehetjük a polcról, és leporolhatjuk. Itt van, olvasd. Ebben van az élet. Ebben van a te életed is. Enélkül nem lehet Istenhez közeledni. Csak az ő kijelentése által. És ezért fontos, hogy megértsük. Sok minden van, amit Jézus tett. Lehetne könyvek százait írni. A világ sem fogadhatná be, ahogy János mondja. De ami meg van írva, azért van megírva, hogy nekünk hitünk legyen. Az nem véletlenül került bele a Bibliába. Az nem véletlenül van benne az evangélium. Az azért van, hogy építsen bennünket. A Tamás története nem arról kell, hogy szóljon, hogy hát még a tanítványok között, akik 3 éven keresztül éjjel és nappal együtt voltak a Mesterrel, még azok között is volt olyan, aki nem hitte, hogy Jézus feltámad. Nem erre kell, hogy eljuttassunk, hanem arra, hogy az Istennek vagyunk annyira fontosak, hogy ő átsegít bennünket a nehéz helyzeteken, amikor a hitünkben elakadunk. Hogy lássuk végre a Jézus. Hogy lássuk őt, mint megváltónkat, és életünk legyen által. Mert így bizonságot tudunk tenni másoknak is. Mert így magunk is az evangélium hirdetőivé tudunk lenni. Mert így a Krisztus örömhíre nem csak ennek a generációnak adatik meg, hanem a következőnek is. És Jézusnak ez a nagy kérdése minden generáció felé. Vajon ha visszajön az emberfia, talál-e hitet a földön? Ki múlik ez? Mindig az aktuális generáció. Továbbadod a következőnek. Amennyire rajtad áll és lehetséges. Elmondod a fiaidnak, unokáidnak, a fiataloknak, hogy Jézus él és Jézus szeret téged. Hogy Jézus meghalt érted a kereszten és megváltott. El tudjuk ezt mondani. És továbbadjuk, hogy nekik is legyen hitük. Hogy ők is éljenek általa. Mert a Biblia nem csak azért iratott, hogy személy szerint nekem, vagy neked, aki majd otthon olvasod, az Isten igéjét, üzenet legyen benne. Hanem azért, hogy ez az üzenet mindenki számára elérhető legyen. És ezért nem csak egy levelet írt János ahhoz, akihez el akarta juttatni az üzenetet, hanem evangéliumot írt. Megírta az örömhírt egy könyvben, hogy az eljusson még a 2000 évvel később élőkhöz is, hozzánk is, és életünk legyen által. Hogy mi is hinni tudjuk, Jézus a Krisztus. És ebben óriási szerepe van a Szentírásnak. Hogy generációkon keresztül, akkor is, amikor nehezebb idők voltak, amikor nem lehetett annyira nyíltan beszélni Jézusról, amikor igyekeztek ezt elhallgattatni, amikor könyveket, Bibliákat,
teológiai irodalmat, felkutatták, elégették, akkor is az üzenet eljutott az emberekhez. Mert az Isten ezt akarja. Mert az ő igéje örökre megmarad. Azt ember nem tudja megsemmisíteni. És így él, és így visszhangzik ma is az örömhír a mi szívünkben is, és kell, hogy ezt továbbadjuk, megéljük, hogy másoknak is élete legyen általa. Amen. Mennyei Atyánk, Te ismersz bennünket. Te látod, hogy hol tartunk a mi hitünkben. Éppen elakadtunk, vagy éppen szárnyalunk, és haladunk egyre gyorsabban a Te közeledbe, mert megértettük a Te üzenetedet. Mert hátrahagytuk mindazt, ami eddig megkötözött bennünket. Mert megszabadultunk, és a Te gyermekeidként tudjuk hirdetni az örömhírt másoknak is. Köszönjük, hogy a Tieid vagyunk, és hozzád tartozhatunk. Segíts bennünket abban, hogy ez ne csak arra indítson bennünket, hátradőljünk kényelmesen, hogy nekünk akkor már üdvösségünk van, hanem indítson arra, hogy továbbadjuk ezt másoknak is. Hogy féltő szeretet legyen bennünk a másik iránt, hogy legyen neki is üdvössége. Így könyörgünk, Urunk, a ránk bízottakért, akik rajtunk keresztül értesülnek az örömhírről. Segíts bennünket, hogy hitelesen tudjuk azt továbbadni. Segíts, hogy eljuttassuk olyanokhoz is, akikhez Te küldesz bennünket, akik várják már az örömhírt. Kérünk, légy irgalmas hozzánk, nem csak egyen-egyenként, hanem mint gyülekezethez, egyházhoz, hogy tudjuk a Te igédet vinni, képviselni, a Te igédet ebben a világban megjeleníteni, hogy mindenkihez eljuthasson. A Te fiad az Úr Jézus nevében kérünk. Áld meg bennünket. Amen. Mi Atyánk, ki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Adakozás lehetőségét hirdetem a testvéreknek, ne feledkezzünk el róla, tudván azt, hogy a jókedvű adakozó szereti az Isten. Növekedjetek a kegyelemben, és a mi Urunknak és megtartó Jézus Krisztusunknak ismeretében, néki legyen dicsőség, mint most, mint örökkön-örökké. Amen. Helyünket elfoglalva hallgassuk a hirdetéseket. Elmúlt héten emlékhalang szólt Kovács Géza tiszteletes úr halálának 95. évfordulójára és névnapjára. Isten áldja meg az emlékező és hálát adó testvéreket. Hirdetem a testvéreknek azt is, hogy március első vasárnapja van, a Persely mai vasárnapunkon a magyar nyelvű Biblia kiadás segítésére van kitéve, adományainkkal ezt tudjuk segíteni, hiszen Biblia vasárnap van országosan, tehát a Magyar Református Egyházban, így tudjuk ezt mi is a magunk helyén megtenni, adományainkat támogatva. Alkalmainkat hirdetem, kedden Bibliaóra, csütörtökön imaóra, vasárnap pedig megszokott rendben istentiszteletre hívogat a harang, így jöjjünk, és így találkozunk egymással és az élő Istennel. Énekeljük záró énekünket, 726. dicséretet,
Fogjuk énekelni mind a 6 versével, 226. dicséret, jöjj királyom, Jézusom, szívem innen megnyitom.